Sziasztok! Ma egy olyan este van, amikor a hajléktalan szállón önkénteskedek, és megkérdeztem itt a hajléktalan szállón dolgozókat, hogy lehetne egy videót készítenem arra, hogy itt hogy néz ki a hajléktalan szálló tulajdonképpen, és hogy működik itt az önkénteskedés, mit csinálnak a vendégek, és nyilván megengedték, szóval a mai napon körbevezetlek titeket, úgyhogy itt van mögöttem. Ez itt a jönköpingi hajléktalan szálló. Először bemegyek a kulcsommal, mivel már nem először vagyok itt. Itt van hozzá kulcsom. Tök érdekes, amikor bejövök, akkor mindig ez a banán, cigiszag és készfertőtlenítő keveréket szokott igazából megcsapni. Először felmegyek a lépcsőn, lerakom a cuccomat, mert hátizsákkal jöttem, és utána körbevezetlek benneteket. De is ugyanez a kulcs valami, ez ilyen mindent nyitó kulcs. Általában hétre szoktam jönni, de ma egy kicsit előbb jöttem be, hogy még mielőtt elkezdődik ugye a műszak, körbe tudjalak titeket vezetni. Szóval először is azzal kezdeném, hogy szoktak ugye a vendégek érkezni. Általában ide szoktak telefonálni, vagy szólni szoktak előre, hogy az adott este jönnek. Itt van, hogy melyik nap van, ki az, aki beírta, és itt van a vendégek neve. Most ezt nyilván kitakartam, mert a teljes nevük látszódik. És be lesznek osztva ugye szobákba. Itt lesz az én és a másik önkéntes aláírása az este végén, és ide fogunk ugye írni valamit, hogy milyen este volt. Például itt láthattok leírás, hogy itt egy ilyen nyugodt este volt, és nem volt igazából semmi különös, ami történt, és minden egyes estéről van egy kis leírás. Először megmutatom nektek, hogy milyen az én szempontom volt. Tehát itt van ez az iroda, ahova először be szoktunk jönni, és lerakni a cuccunkat. Most nyilván egy kicsit előbb itt vagyok, mint a másik önkéntes, és általában én szoktam itt aludni, mert mindig azt mondja, hogy nekem kell kipihentebbnek lenni, mert én járok iskolába, bár szerintem ez annyira nem megalapozott, tekintve, hogy sokkal idősebb nálam az önkéntes társam, és úgy van, hogy itt van egy másik ágy, és akkor ő itt szokott aludni, mind a ketten szoktunk ágyneműt hozni, de egyébként, hogyha valakinek nincs, akkor itt van egy pár felesleges, és akkor abból is lehet választani, és akkor itt van a konyha. Általában itt végződik a munka javarész, tehát itt szoktunk lenni az este folyamán, és mielőtt még további részleteket elmondok, most lemegyek, és akkor onnantól kezdve megmutatom a helyet, hogy megérkezik ide egy vendég, hogy igazából ők mit látnak. A szálló az 7 órától van nyitva este, tehát akkor tudnak legelőbb jönni, és ugye nyilván ők szóltak általában, hogy itt vannak aludni, úgyhogy az első lépés nekik, hogy megnyomják ezt a csengőt, és ez egy kamerás csengő, tehát fent látjuk azt, hogy ki az, megmondják ugye a nevüket, és akkor lejövünk mind a ketten az önkéntesek közül, és itt az ajtón beengedjük őket. Be is csukom. És itt vannak jobbra szekrények, általában fenn van nekik a nevük, ugye csak a keresztnevük van fent. És mindegyikhez van kulcsunk, itt szokták hagyni a cuccukat, ami nem annyira személyes feltétlenül, tehát nem a telefon, meg nem a pénztárca, hanem hogyha van náluk egy táska, akkor ezt itt szokták hagyni. Itt van ez a kis kocsi, ez általában a szemetesnek való, ezt akkor szoktuk használni, mikor reggel végzünk, és ide szoktuk tenni a szemetet. Itt vannak további szekrények, és akkor itt feljönnek a lépcsőn. Van egy ilyen szabály, hogy ezen a lépcsőn fel kell tudni jönni, tehát még ha le is kurult egy-két sör, akkor is nem szabad, hogy annyira részlegek legyenek, hogy ne tudjanak ezen a lépcsőn feljönni. Aki ezen a lépcsőn nem tud magától segítség nélkül feljönni, az sajnos nem maradhat itt. Ez a dohányzó helyiség, és itt szoktunk egy kis nasit hagyni esténként, mármint hogy éjszakára, hogyha megéheznek, szeretnének kávét inni, egy kis süteményt enni, akkor ezt itt szoktuk hagyni. Ez a legutolsó dolog általában lefekvés előtt, amit itt szoktunk hagyni. Tudunk tovább menni. Amit mutattam ugye már, az itt van a konyha. Tehát általában az önkéntesek itt szoktak ülni, és itt várják, hogy miben tudnak tulajdonképpen segíteni. Amit tudni kell, hogy itt nyugodtan ehetnek a vendégek, és akkor itt van egy hűtő, ebben láthatjátok, hogy van enni-innivaló, hogyha szendvicset szeretnének, akkor minden hozzávaló megvan, illetve itt a fagyasztóban vannak készételek is, tehát például mirelit, pizza, stb. És hogyha azt szeretnének, akkor azt is tudnak enni, és itt pedig további tea, péksütemény, stb. Hogyha szeretnének valamit. Itt van sütő, vízforraló, mosogató, mosogatógép. Igazából mi önkéntesek nem szoktunk mosogatni, hanem ide szoktuk ugye a mosogatógépbe betenni a dolgokat estére. Van tévé is.
Ez általában nem szokott menni, de hogyha néha az önkéntesek szeretnének tévét nézni, akkor ez is megy. Oké, tovább. Na most megmutatom nektek a szobákat. Most az van, hogy általában 2 fő lehetne egy szobában, de a Covid miatt csak 1 ember van. Így néz ki egy szoba. Itt láthatjátok, hogy ez az ágy, itt van ilyen idézetek a falon, függöny, másik ágy, tükör, törülköző, stb. Itt a tükör, hello! Na írjátok, ez egy tök fullos szoba. Szóval itt bejössz, akkor itt van egy ágy, itt van még egy ágy, ugye konnektor, kis szentséges fali kép, és itt tovább jössz, akkor itt van egy ilyen kis társalgó, és egy tévé. Itt meg is állok egy kicsit reflektálni arra a tényre, hogy ez a hajléktalan szálon egy szoba. Mit is látunk mondjuk onnan, ahonnan én jövök, Nógrád megyéből, hogy milyen körülmények vannak, illetve csak akár abba belegondolni, hogy én 5 évet húztam le a Corvinuson, Corvinusos kolikban, ahova elvileg az ország krémje, a legokosabb diákjai kerülnek ugye a Corvinusra, nyilván más egyetemekkel megosztva ezt a címet. Ezek a körülmények nem igazán tükrözik szerintem azt, amit mi ott kaptunk. Bár jó volt a kolis élet, de egy kicsit durva belegondolni, mint ahogy Bödöcs is mondta, ugye, hogy mikor fog a magyar tanár olyan körülmények között élni, mint a norvég sorozatgyilkos a börtönben. Most igazából nekem is nagyon ilyen érzéseim vannak, mikor ugye ezt látom, hogy komolyan ez megy itt. Na jó, de ezt a videót egyébként nem csak magyarul, hanem angolul is elkészítem, szóval most engem az angol nézők nem feltétlenül vágják, hogy miről beszélek, hogy de sötét lett. Tehát, hogy azok a nézők, akik nem feltétlenül Nógrád megyéből jöttek, mint én, nem biztos, hogy azt gondolják, hogy na hát ez nagyon meglepő, de mindegy, ezt azért megosztottam. Megyünk tovább. Itt van egy ilyen kis társalgó, és az van, hogy itt szoktak leülni a vendégek is, nézni egy kicsit a tévét, illetve ide szoktunk nekik behozni a szendvicset, vagy a pizzát, vagy amit kérnek, szóval itt egy kicsit lehet lazulni. És akkor itt, hogyha tovább megyünk, akkor itt van a mosdó, ami a személyzetnek van, ez ugye most engem is belefoglal, hiszen én mint önkéntes kb. Mint személyzet vagyok itt, nem mint vendég. És akkor itt is van egy ilyen kis társalgó, ez most, ha jól tudom, ez nincs nyitva, mivel Covid van. Na igen, így néz ki a társalgó. Általában 10-kor szoktuk bezárni az ajtót, mármint ugye a lenti nagykaput, de még 11-ig fent szoktunk lenni, hogyha bármi gond van, akkor esetleg kopognak az ajtón a vendégek, és akkor mind a ketten felkelünk, és akkor együtt kimegyünk. Eddig erre nem volt példa igazából, de nyilván bármikor előfordulhat, hogy valakinek van valami mondani valója, és akkor olyankor felkelnénk, egyébként pedig 7-kor szoktunk reggel felkelni, akkor ugye összepakolunk, hogyha még valami van, amit be kell rakni a mosogatógépbe, azt megtesszük, egy kicsit összetöröljük itt a dolgokat, de igazából nagy takarítást nem kell csinálni, mert mindig jönnek ugye reggel 8-ra dolgozni, azok, akik itt dolgoznak, és akkor ők szoktak a reggelivel foglalkozni, illetve bármilyen teendővel, amivel napközben kell foglalkozni, szóval igazából ez egy ilyen éjszakai ügyelet. Olyat is lehet egyébként az este során, hogy valaki csak ételért jön, és akkor felcsöngetnek, hogy szeretnének mondjuk egy-két szendvicset, vagy valamit, de nem alszanak itt, ilyet is lehet, és akkor nyilván viszünk le. De egyébként az ilyen kajás dolgokat, vagy adminisztrációt, logisztikát, ezt ugye azok végzik, akik nappal dolgoznak itt, nem pedig akik éjszaka ügyeletesek. Szóval remélem, hogy meggondoljátok, hogy ti is önkénteskedjetek egy hajléktalan szálon. Nekem is ez volt az első alkalom, de mármint, hogy az első olyan időszak az életemben, hogy hajléktalan szálon önkénteskedtem, ezelőtt még soha nem volt rá példa, és nagyon sokat tanultam arról is, hogy egyébként milyen embereknek segíteni így itt, de arról is, hogy nekünk otthon Magyarországon még nagyon van hova fejlődni szerintem ezen a téren, és remélem, hogy még megérem, hogy jobb lesz. Nézzetek egy kicsit utána, olvassatok utána, hogy hol tudtok segíteni, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok!